Sziasztok! Úgy néz ki, hogy boldog új év van, ez itt az apja és a vizslája. Én vagyok az apja, és Marci is itt van, élvezi a havat. Na, sajnálom, hogy az elmúlt 2-3 hétben nem volt vlog epizód, de az a helyzet, hogy egyrészt ünnepek voltak, aminek nagyon örültünk, illetve nagyon sok volt a munkám. Úgyhogy igazából nagyon sokat nem is ünnepeltem, hanem annál többet dolgoztam. Ja, ne felejtsétek el, fel kell iratkozni. És lájkolni Facebookon, és Instán, és mindenféle. Na, köszi! Na jó, meg volt Emma első karácsonya. De igazából nem volt semmi nagy esemény akkor, hogy karácsonykor az egyedüli dolog, ami talán érdekelte, az a karácsonyfa pillogók, de hát na, még kicsi a karácsonyhoz. A szilveszter, hát lószar, megvártuk az éjfélt, és aztán aludtunk, szóval nem olyan a szilveszter most már, mint amilyen volt. Mondjuk mi a tavalyit is csak 3-asba töltöttük már, mint hogy Ani, Marci és én. De az volt az egyik legjobb buli. Na hát Emmával nem volt akkor a buli, de aludtunk, jó volt. Azon túl, hogy Emma nem föltétlenül egy szilveszteri parti állat, azért nagyon-nagyon sok minden történik vele. Szóval elsősorban nagyon-nagyon nő. Hát nem tudom, jó hosszú lett, ezt nem tudom, nem mértük le, viszont súlyban már lassan 5 kg, szerintem ma már el is érte az 5 kilót, és azon túl pedig borzasztóan okos. Na jó, mondom, biztos mindenkinek a saját gyereke a legokosabb, úgyhogy nekünk is Emma az. Hát mit jelent ez, hogy nagyon okos? Hát például most már elkezdtünk tudni piszézni, ezt tudjátok, hogy én is pisze, te is piszes, gyere pisze, vesszük össze. Igen, szóval például ezt már csinálja. Oda dugja az órát, és akkor így rázza a fejét. Nem tudom, nem volt még gyerekem, de nekem ez kurvára tetszik, hogy ezt ő így tudja csinálni már. Na, hát ilyenek. A nyelvkidugás az természetesen működik továbbra is. Szóval, na, ennyi. Próbáljuk meg ezt az éjszakai dolgot is. Kíváncsi vagyok, hogy milyen lesz a fény. Szóval, beszéljünk egy kicsit az oltásokról. Na, mert az a helyzet, hogy van mindenféle vélemény, mindenki nagyon okos, mindenki nagyon ért hozzá, és én is úgy gondolom, hogy értek hozzá, de hogy gondolom úgy, hogy értek hozzá, de van egy véleményem, és ezt elmondom. Alapvetően az van, hogy én hiszek a tudományban, a tudomány fejlődésében, vívmányaiban, és látom ezeknek az eredményeit. És akkor ezeknek tehát tudomány, az orvostudomány, a biológia, stb. Virológia hasonlók kifejlesztett oltásokat, hogy bizonyos vírusok, baktériumok által okozott betegségek megelőzhetőek legyenek. És mivel hogy ezek a vívmányok, ezek az oltások megtörténtek, kifejlődtek, akkor mi a francnak nem használjuk? Miért vagyunk mi okosabbak, mint egyrészt az orvostudomány, illetve miért vagyunk okosabbak, mint a sok éves tapasztalat, sok évtizedes tapasztalat. Szóval éppen emiatt Emmát mi nem mi oltottuk, hanem beoltattuk. Most már megkapta a második oltását is, gondolom, hogy még lesz egy harmadik, úgy tudom. És akkor ami a koronavírus Covid oltást illeti, hát természetesen alig várom, hogy megkapjam az elsőt, aztán a másodikot, és remélhetőleg akkor majd kialakul az immunitás, és akkor nem kell fosni, hogy vírusos leszünk. Nyilván itt gondolok Emmára, meg hasonló feleségemre, édesanyámra, stb., hogy hát ők is kapják meg, és na, ússzuk meg ezt a vírushelyzetet. Szóval ezért én be fogom adatni a vakcinát, és Emma is meg fogja kapni az összes oltását. Na, a mai fotózás témája az a kontextusba helyezés. Vagyis, ugye akarok csinálni egy ilyen YouTube indexképet,
És hát el akarom mondani, hogy ez gyakorlatilag egy pár hetes szezon, pár hetes pihenő után, ez egy új műsor, új adás, új vlog epizód, és hát hogy januárban. És akkor láttam, hogy a helyi színház, a Figura Stúdió Színház havi műsor plakátja picit le van tűrődve, és írja a sarkán, hogy január. És akkor ezt fogjuk lefotózni, és így pedig lesz egy jó kontextus kép ahhoz, hogy hát januárban vagyunk, és hogy új vlog epizódban. Na, és akkor hát ezt fogjuk csinálni. Az editálásnál ott nem lesz nagy truváj, ott max annyit, hogy minden a helyén legyen, színek, kontrasztok. Akkor ez mára ennyi volt. Köszönjük, hogy figyeltetek. Ha akartok még ilyen vlogokat látni, akkor iratkozzatok fel. Facebookon lájkoljatok, Instán, stb. És azon túl pedig, hogyha esetleg nem fogok tudni éppen minden hétfőn posztolni, akkor ne haragudjatok meg, de mostanság nagyon-nagyon sok a munkám és a dolgom. Szóval ez ennyi, és hát elvileg találkozunk jövő hétfőn.